A szervezők hagyományteremtő szándékkal rendezték meg a sörfesztivált. A közönségnek szerettek volna valami újat, valami mást nyújtani. Ki kilátogat, az láthatja tényleg, hogy 15 fajta kézműves sör van a klasszikus lágersörök mellett, és megpróbáltunk egy olyan fajta sörfesztivált csinálni, ami más, mint az eddigi fesztiválok, hiszen itt üvegpohárból ihatnak a kedves kilátogatók, egy sörfesztivál logóval, mobil pohárelmosók vannak mind a pultban, mind a helyszínen letélve. Úgyhogy próbáltunk egy ilyen színvonalasabb fesztivált csinálni, és hol máshol, mint Csallóka szívében, Dunaszerdahelyen. Egy sörfesztiválhoz illően nem maradhatott el a sörívó verseny sem. Rajta! Azt a ilyen mi is történt. A kézműves sörök 15-20 éve reneszánszukat élik. Ez egyelőre főleg a nagyobb városokban érzékelhető, azonban nálunk is terjed ez a trend. Egy kézműves sörnek többféle jellemzője van. Az utolsó stádiumok, mint egy klasszikus lágersörnél nincsen elvégezve, nincsenek szűrve, nincsenek pasztorizálva, szóval a plusz ízek benne maradnak. Illetve még egy klasszikus lágersörnél egy komlót használnak, itt akár ötvöznek öt komlót, hidegkomlózzák, hogy illatba még jobban érezni lehessen ezeket a gyümölcsös illatokat. A barna söröknél mindenféle őrültséget csinálnak, szóval raknak bele kávékat, stb. Mogyorót. A kulturális program hangsúlyozottan magyar együttesek koncertjét kínálta. A csallóközi és magyarországi fellépők között volt többek között az Arizona, Kollányi Zsuzsi, a Kelemen kabátban és a P-Mobil.